Sziasztok! Egy egészen új helyszínről jelentkezem a mai napon, a testvérem szobájából, ugyanis szabadságomat töltöm éppen, de nem bírom ki, hogy ne jelentkezzek nektek valamiféle videóval. Ráadásul nagyon spéci kamerával készül a felvétel, úgyhogy külön köszönet ezért a testvéremnek. Úgyhogy a mai napon egy nagyon kis könnyű témával fogunk indítani, ehhez még készül majd több ilyen rövid kis videó, úgyhogy ma nagyon kedvezni fogok nektek. Az első ilyen videó az a hard és a hardly közti különbség, ami nagyon sok magyarázandó dolog szerencsére nincsen. A kettő közt igazából annyi különbség van, hogy a hard az azt jelenti, hogy kemény és nehéz, és nagyon fontos, hogy nem fizikailag nehéz, hanem olyannyira nehéz, mint mondjuk egy feladatot megoldani. A hardly az viszont azt jelenti, hogy alig. Tehát két teljesen különböző dologról van szó. A kettő közt csak az LI képző van. Ezért fordulhat elő, hogy sokan a hardlit keményennek fordítják, de nem. A hard az a kemény nehéz, a hardly pedig az alig. Mondok is nektek egy-egy példamondatot. Ez a munka nagyon nehéz, ezt úgy mondjuk angolul, hogy this job is really hard, vagy nagyon keményen dolgozom, I work very hard, és nézzük ennek a párját, ami az alig. Alig gondolok rád, az pedig azt jelenti, hogy I hardly think about you. És ennyi lenne a mai lecke. Sziasztok! Stop!